Sziasztok! Már megint egy hegesztő berendezés, és már megint a Vevortól. Most azonban egy kicsit inkább az ínyenceknek való berendezés jön. Ez ugyanis egyrészt bevont elektródát, másrészt AVI-t tudó gép. AVI szempontjából viszont egy viszonylag magas kategóriát képvisel, ugyanis nagy frekvenciás ívgyújtást is, érintésmentes ívgyújtást is tud, impulzus módot is tud, ponthegesztés módot is tud, úgyhogy AVI szempontjából ez egy magasabb tudású készülék. Hogyha kíváncsi vagy rá, tarts velem ma is! Természetesen hegeszteni is fogunk a géppel. A videó második felében elkészítek egy ilyen kis táska tartó konzolszerűséget a motoromra. Itt az alapanyagokat már tegnap levágtam meg, megköszörültem, előkészítettem, de előbb nézzük meg magát a gépet. Az előbb a videó elején láthattad, hogy kipakoltam a csomagból, elég sok minden van hozzá, majdnem teljes a set. Hogy mi hiányzik belőle, azt mindjárt elmondom, de előtte nézzük meg, hogy mi az, ami van a készletben. Hát legelőször félredobom, ugye szokás szerint ismeritek már a hozzáállásomat az ilyen összehajtogathatós pajzsok és salakoló kalapács és drótkefe imitáció vagy karikatúra kapcsán. Szerintem ezek ipari hulladék szintet képviselnek, ezekkel nem érdemes foglalkozni, főleg egy ilyen komolyabb gépet, hogyha veszel, én biztos vagyok benne, hogy nem egy ilyen kis szar, semmit érő pajzs utánzattal akarsz nekiállni dolgozni, úgyhogy én ezeket így félre is teszem, mert szerintem ezek nem valók rendes munkavégzésre. Vegyél egy normális automata pajzsot, és akkor onnantól kezdve egyrészt mindkét kezed szabad lesz, másrészt a szemedet is normálisan megvédi, meg normálisan is lehet benne dolgozni, mert csak akkor sötétedik el, amikor az ív aktív, és amikor meg nem, akkor meg látod, amit látni akarsz. Mindegy, ezt sokszor elmondtam már. Nézzük, hogy mi van a csomagban. Ugye maga a gép nem nehéz, de hát azért az ilyen nagyon kicsi bevont elektródás invertereknél jóval nagyobb, egyrészt, mert ez 205 ampert tud, tehát nagyobb áramerősséget tud, mint a kisméretű barkácsinverterek, másrészt meg, mert ugye, ahogy az előbb mondtam, ez AVI szempontjából egy viszonylag nagy tudású gép. Aztán adnak hozzá a csomagban gáztömlőt, szerencsére, mert szerintem az egy alap, amikor egy olyan gépet veszel, ami gázos, akkor ahhoz legyen tömlő, méghozzá nézd meg, egy egész hosszú, szerintem ez, hát nem is tudom, lehet, hogy ez még 3 méter is van, tehát szerencsére ezen nem spóroltak, így normálisan oda fog érni majd a kis argonpalackhoz. Aztán van hozzá egy angol nyelvű használati útmutató, ami hát nagyon csak az alapokat tartalmazza, majd megmutatom és elmondom, hogy szerintem miért probléma, hogy egy csomó minden nincs benne, ami kéne. Meg itt van a gáztömlőhöz 2 szorítóbilincs, aztán a bevont elektródás módhoz is, meg az AVI módhoz is szükséges testcsipesz, ez egy ilyen körülbelül 1,5 méter hosszú, egész jó minőségű, egészen erős, szerintem ez rendben van. Aztán a bevont elektródához való elektródafogó, nem valami hosszú, ez is körülbelül 1,5 méteres, de hát igazából, mivel a készülék nem nehéz, így érzésre nem tudom mennyi lehet, egy ilyen 5-7 kg között, nem nehéz, ezért könnyen mobilizálható, tehát arrébb vihető, hogyha kell. És végül az AVI-hoz való pisztolyos munkakábel, meg az AVI-hoz való kis tartozékkészlet is van a csomagban.
És ugye ez egy, mivel kifejezetten avihoz való gép, rajta keresztül megy a gáz, tehát egy olyan munkakábel van hozzá, ugye, ami egyben gáz és egyben az áram továbbítására is alkalmas. Egy rendben lévő minőségű pisztoly, és a kis tartozékkészlet, és akkor itt jutunk el oda, hogy mi az, ami szerintem hiányzik ebből a gyári készletből, ugyanis a pisztolyhoz való ugye, gázterelő, a pisztolyhoz való ilyen szorítóhüvely, és a wolfram elektródához való, azt mondja, 2,4, 1,6 és 2 mm-es, tehát 3 különböző vastagságú wolfram elektródához való ilyen szorítóhüvely is van a készletben, és így ezekkel össze lehet rakni a pisztolyt, ugye ide belejön ez a csőr, tulajdonképpen maga az áramátadó, aztán ugye ennek a belsejébe hátulról belemegy a szorítóhüvely, erre kívülről rámegy a kerámia gázterelő, és akkor itt hátulról pedig rámegy ez a szorító. De mi az, ami viszont nincs a készletben, ami nélkül nem lehet avihegeszteni, angolul pedig a TIG módszert alkalmazni, ami ugye a Tungsten Inert Gas Welding. Hát a tungsten, tehát maga a wolfram elektróda, az nincs a készletben. Oké, értem én, hogy az egy olyan dolog, hogy ki milyen típusot akar használni, olyat vegyen, de én azt gondolom, hogy ha már egyszer gyakorlatilag minden van az alapkészletben, majdnem, akkor igazán egy-két wolfram elektródát adhatnának hozzá, mert így ugye nem lehet elkezdeni használni a gépet. Hát szerencsére nekem van itthon egy ilyen weldingeres, nagyobb avi tartozékkészletem, amibe még korábban az ESAB-tól kapott ilyen wolfram elektródák is elhelyezésre kerültek, úgyhogy nekem vannak itthon wolfram elektródáim, így innen ki tudok venni egyet, ez szerintem ez egy 2,4 millis, úgyhogy most ezt fogjuk használni. Ugye itt az előbb már ezt összeraktam, hát ez úgy megy bele, hogy ugye látod, a wolfram elektróda keresztül megy ezen a szorítóhüvelyen, és akkor azzal együtt megy bele ide a pisztolyba, és akkor ahogy ezt a hátsó pöcköt belecsavarod, akkor az így azt a hüvelyt, ahogy előre nyomja, annak itt a végén ilyen bevágások vannak, és az így, itt ahogy előre nyomódik az első csőrben, az áramátadóban, akkor így összeszorul, és akkor így összeszorítja az elektródát, és így viszont már használatra kész majdnem, hiszen ahhoz, hogy hegeszteni tudjunk a wolfram elektródával, azt ki kell hegyezni. Ideális esetben az ilyen wolfram elektródák köszörüléséhez, kifejezetten wolfram elektróda köszörüléséhez való berendezést kellene használni, de hát azok általában 200-300 ezer forintba kerülnek, nyilván egy profi műhelyben megéri egy olyat vásárolni, de egy amatőr nem fog. Hogyha egy amatőr is, hogy mondjam, nagyon alapos vagy odafigyelő akar lenni, akkor érdemes egy olyan kettős köszörűt használni, vagy olyan köszörűgépet használni, amit csak wolfram elektróda köszörülésére használsz,
mert akkor nem szennyezi el különböző egyéb fémrészecskékkel az elektródát, és akkor azok például egy rozsdamentes hegesztésnél nem kerülnek bele a hegesztésbe, és nem okoznak utána problémákat, de az a helyzet, hogy az amatőr műhelyek többségében ezt sem szokták betartani, én sem fogom, egy köszörű gépem van, és én ezzel köszörülök mindent, ezzel fogom ezt is megcsinálni. Igazából látható problémát eddig a hegesztéseimnél ez még sosem okozott, úgyhogy szerintem simán alkalmazható ez a módszer is. És gyorsan nézzünk bele a használati útmutatóba. Ahogy mondtam, szerintem egy csomó információ hiányozik belőle, ami illene, hogy benne legyen. Ugyanis ez az egész összesen 13 oldal, annak ellenére, hogy ez egy viszonylag nagyobb tudású gép. És hát igazából, hogyha megnézed, akkor tényleg csak az általános információkat tartalmazza a gépről. Itt van, hogy melyik gomb mit állít, ezt nyilván majd használat közben megnézzük, hogy melyik csatlakozóra mit kell csatlakoztatni, és aztán az MMA, tehát bevont elektródás és az AVI hegesztés mikéntjéről hát ennyit ír, ebből nyilván nem fogsz megtanulni ezzel a módszerrel hegeszteni. És aztán utána tulajdonképpen ennyi, egy kis hibakezelési táblázat, meg az elektronikájának a kapcsolási rajza, és ennyi. Pedig, hát ez a gép, ez ugye, ahogy mondtam, nagy frekvenciás hívgyújtást, meg impulzusmódot is tud, meg a gázelő és utóáramlás hosszát is lehet állítani, meg még különböző dolgokat, de ezekről egyáltalán semmilyen szó nem esik a használati útmutatóban, pedig aki mondjuk egy kisebb tudású gépről vált fölfelé egy ilyenre, az nem biztos, hogy ezeket tudja, illetve ha tudja is, nem biztos, hogy ártana neki, hogyha ezeket legalább néhány szóban megemlítenék, hogy mit, hogyan érdemes ezekkel kapcsolatban beállítani, úgyhogy szerintem ilyen szempontból egy komolyabb, tartalmasabb használati útmutató nem lenne rossz hozzá. Na de mielőtt rátérünk az AVI-ra, először próbáljuk ki akkor a bevont elektródás módon, hiszen az az alap, ez gyakorlatilag minden gép tudja, én nem kétlem, hogy ez is, de természetesen akkor biztos, hogyha kipróbáltuk. Olyan szempontból szerintem ügyes, a gyengébbek kedvéért még színnel is van jelölve, hogy melyik kábelt hová kell dugni, hiszen a testkábelnek a csatlakozója fekete színű, az elektródafogó munkakábel csatlakozója, az pedig piros színű, nyilván az a pozitív, általában én is a bevont elektródás hegesztéshez fordított polaritást szoktam javasolni, és hát ezek szerint ebből láthatod, hogy ők is ezt javasolják, hiszen az elektródafogó a pozitív csatlakozóba megy, és akkor szokás szerint 40x40-es zárt szelvényt fogunk hegeszteni, szokás szerint, hol van? Szóval szokás szerint ESAB Goldrox 2,5 mm-es rutilos elektródával. Itt van egy ilyen kis fedél, hogy elvileg ide ne jusson be a por, de mondjuk azt nem tudom, hogy egyébként itt mit kell mitől megvédeni, úgyhogy igazából nem is tudom, hogy ennek van-e értelme, lehet, hogy inkább csak itt útban van, meg folyton nyitogatni kell feleslegesen. Azt is sokszor mondtam már, hogy nem igazán értem, hogy miért a gépeknek miért a hátulján van a kapcsoló. Ennek is, de viszonylag könnyen elérhető helyen. Na. És elindult, és egyből látszik is, hogy milyen remek kis színes kijelzője van. Most ezen védőfólia van, ez az. Aha. Mindjárt kiderül, hogy ennek milyen a ventilátora, hogy van-e benne valami idő vagy hőkapcsoló, vagy ez is folyton megye. Minden esetre itt ezzel a legfelső nyomógombbal lehet váltani
a nagyfrekvenciás ívgyújtású AVI, a lift, tehát koppintós AVI, és a bevont elektród. Hát ez furcsa volt, itt egyszer csak valami port vagy valamit kifújt magából. Szóval és a bevont elektróda között, és hát bevont elektródás hegesztés esetében, ugye, mint mindig, gyakorlatilag nem lehet semmi mást állítani, csak az áramerősséget, de hát tulajdonképpen nem is kell mást állítani. Na, az már itt egyből látszik, hogy ez a fedél olyan szempontból is útban van, hogy nincs rajta ilyen fogás, hogy így, ha amikor kesztyűbe vagy, akkor így nem igazán lehet, nem tudsz alányulni, tehát ahhoz, hogy állítani tudjál rajta, ahhoz fel kell nyitni, vagy eleve nem kell lecsukni, csak akkor meg nem tudom minek. And baby, I'll hurt you too. I want you to tell me. No, hát ebből a próbából két dolgot megállapíthattunk. Az egyik, hogy lehet vele bevont elektródával hegeszteni. Mondjuk ez nem olyan nagyon meglepő, mert igazság szerint már a legolcsóbb, normális márkából legolcsóbb 30 000 forint körül kapható kis bevont elektródás invertelek is most már olyan elektronikával rendelkeznek, hogy lehet velük normálisan hegeszteni. Ennek a gépnek nem is ez a fő funkciója, de tudja. A másik dolog, amit megtudhattunk ebből a próbából, hogy ennek is olyan a ventilátora, hogy se hőérzékelő, se időkapcsoló nincsen benne, hanem folyamatosan megy, amíg csak be van kapcsolva a gép. Na, gyorsan átszereljük AVI-ra, az elektródafogót már eltávolítottam, a gáztömlő egyik vége, ide jön a gép hátulján lévő csatlakozóra, szorító bilincsel kell megszorítani, hát jobban szeretem a gyors csatlakozós megoldást, de azért az csak a drágább gépeken szokott lenni. Ez meg egy durván 80 000 forint körüli gép, az igazából a tudásához képest meglehetősen kedvező ár. Berakom a linkjét szokás szerint a videó leírásába, és mivel nem spórolták el a gáztömlő hosszát, ezért így simán, nagyon simán ideér az AVI palackhoz, vagy mi ez, a argon palackhoz, és akkor arra is a tömlő másik végét. És hát mivel ez egy egyben mindent tartalmazó munkakábel, ugye egyrészt itt csatlakoztatnunk kell a gáztömlő részét ide a gázcsatlakozóra, 19-es kulcs, és azt a vezérlő kábelét pedig ide a megfelelő helyre. A testkábelt pedig át kell dugni a pozitívba, hiszen az AVI hegesztésnél egyenes polaritást kell alkalmazni, tehát a munkakábelem lesz a negatív pólus, méghozzá azért, hogy ne a wolfram elektróda felé áramoljon az ív, ne arra felé áramoljanak az elektronok, hanem az wolfram elektródától a munkadarab felé áramlik, így, hogy ez a negatív, ugye ebből lépnek ki az elektronok.
az áramlás és így a hő nem az elektródán, hanem a munkadarabon csapódik le a hőnek a nagyobb része. Korábban pont az AVI hegesztést részletesen bemutató videóm elkészítése során, az egyébként itt megnézheted, ha még nem láttad, készítettem el ezt a kihajtható széket, ide az asztalnak a lábára van rögzítve, és akkor így, amikor nem kell, akkor nincs útba, amikor kell, akkor meg így szuperül használható, mert hogy hát az Avinál érdemes ülve egy ilyen stabil helyzetben megtámasztott könyökkel dolgozni. Most ebben nem megyek bele, hogy a részletekbe az AVI hegesztést nem fogom részletesen elmagyarázni, azt abban a videóban, amit az előbb említettem, már megtettem, de a lényeg az, hogy itt nagyon-nagyon pontosan a munkadarabtól 1-2 mm távolságban kell az elektródának, a Wolfram elektródának a végét vezetni, és először a sima, nem impulzus, hanem sima avit fogjuk kipróbálni. A koppintós ívgyújtást én hanyagolnám, nem szeretem, mert tulajdonképpen ahhoz ugye mindig hozzá kell érinteni a munkadarabhoz a Wolfram elektródának a végét, ami ott egy pillanat alatt már beleragadhat, a hegye károsodhat, már pedig az AVI hegesztésnél fontos, hogy az elektróda hegye minél inkább sértetlen legyen, ezért nagyon előnyös a nagyfrekvenciás ívgyújtás, amihez nem kell hozzáérinteni, majd mindjárt mutatom a munkadarabhoz az elektródát, hanem azt néhány milliméterre tartva egyfajta ilyen pilotívvel, mint amilyen a plazmavágásnál is a pilotív, hogy nem kell hozzáérinteni az elektródát, hanem néhány milliméterről távolságból már létrejön az ív, és így sokkal könnyebben, sokkal jobban meg lehet őrizni az elektródának a hegyét azokkal a gépekkel, amik ezt tudják. Én ennek nagyon örülök, hogy ilyet tud ez a gép. Szóval nagyfrekvenciás ívgyújtás, sima DC AVI, és mondjuk nem is tudom én, egy 70 amper áramerősség, sima 40x40-es zárt szelvényanyag és sima acél avipálca, mert hogy ugye az avinál külön magát a hozaganyagot, a hozzáadott anyagot, azt ilyen kis avipálcák formájában tudjuk hozzáadagolni, hozzáolvasztani a hegesztés során. És hát az avihoz érdemes direkt avihoz való kesztyűt használni, ezek kevésbé vastagon béleltek, jobban illeszkednek a kézre, ezért jobban lehet az ehhez szükséges ilyen finom mozgásokat végezni velük, mert nem annyira vastag, puhább, vékonyabb bőrből van, könnyebben lehet mahilálni a kezeddel, hogyha direkt olyan kesztyűt viselsz, ami avihoz való. Ja, és a gép egyébként 2 és 4 ütemet is tud, mindjárt megmutatom az egész menürendszerét. Tudjuk, hogy mi a 2 ütem, amíg nyomva tartom a gombot, benyomom, akkor elindul az ív, amíg nyomva tartom, addig az ív stabil, és amikor elengedem, akkor megszűnik az ív, és tud 4 ütemet is, ami olyan, hogy egyet kattintasz a gombbal, akkor létrejön az ív, és nem kell nyomva tartani a gombot, és akkor, amikor újra benyomod és elengeded, akkor pedig megszűnik az ív. Ez az ilyen hosszabb, egybefüggő varratoknál előnyös, a 2 ütem az meg a rövidebbeknél, én általában ezt szoktam használni. Ja, és argon védőgáz, 10 liter per perc áramlási sebesség körülbelül. What are we supposed to do? It's called love. A felső gombbal lehet váltani itt a nagy frekvenciás ívgyújtás AVI, a koppintós ívgyújtás AVI és a bevont elektróda között. A középső gombbal lehet váltani a sima DC AVI, a ponthegesztés és az impulzus AVI között. Ezt mindjárt megnézzük, hogy mit is jelent.
ezzel a gombbal lehet váltani a 2 és a 4 ütem között, és itt az alsó gombbal pedig itt van egy ilyen folyamatábra, ahol különböző paramétereket mutat, és ezeket a paramétereket is lehet állítani. Az első a preflow, hogy hány másodpercig legyen gázáramlás, mielőtt az ív létrejön, hogy már létrejöjjön egy gázfelhő a munkadarab körül, amikor az ív létrejön, ami megvédi ugye magát a forró fémömledéket az oxidációtól. Én ezt most 1 másodpercre állítottam, aztán van egy ilyen, hogy upslope, egy ilyen felfutási áram, az, hogy az elején ne a teljes áramerősséggel induljon el az ív, hanem egy kisebb áramerősséggel úgy fusson fel. Ez is állítható. A downslope, ez ugye amikor az ívet befejezed, akkor a végén is van egy ilyen lefutási fázis, annak az áramerőssége is állítható, és a végén pedig a post flow, tehát a gáz utóáramlás, amikor az ív megszűnik, akkor még beállítható, hogy hány másodpercig jöjjön a pisztolyból a gáz. Itt néhány másodpercet érdemes beállítani, hogy amíg még forró a fém olvadék, maga a hegfürdő, addig egy védőgáz felhő maradjon még rajta. És akkor, hogyha impulzusra van állítva az AVI, mint ahogy most, akkor van még egy állítható, itt maga az impulzus, ami 0,2 Hz és 200 Hz közötti rezgésszám állítható. Egyáltalán, hogy mi az impulzus. Ugye a normál esetben, a sima DC AVI esetében az ív az folyamatos és egyforma erősségű, ez a beállított áramerősség, ami most éppen 70. Egy ilyen áramerősségű ívvel tudsz folyamatosan hegeszteni. Sok esetben, főleg vékony anyagok hegesztésénél ez túlzottan nagy hőbevitelt eredményez, még akkor is, hogyha próbálod a lehető legkisebbre venni az áramerősséget, és ilyenkor segíthet az impulzus, ami a beállított rezgésszámnak megfelelően váltogatja a teljes beállított áramerősséget és egy jóval alacsonyabb áramerősséget, a kettő között a beállított frekvenciával váltogat, tehát nem folyamatosan egyformán a nagy áramerősség van, hanem a beállított és egy jóval kisebb között váltogat, és ez lehetővé teszi azt, hogy kisebb eséllyel lyukadjon át, kisebb eséllyel legyen túlzottan nagy a hőbővitel például egy vékony anyagnál, mert ez a főáramerősség ugye lehetőséget ad arra, hogy megfelelően beolvadjon, és a hozaganyag is megfelelően elolvadjon. Az alacsonyabb áramerősségű szakaszok pedig lehetőséget adnak arra, hogy egy kicsit hűljön a hegfürdő, és ezáltal még pontosabban lehet szabályozni az áramerősséget, hogy az átolvadást el lehessen kerülni, meg aki ért hozzá nálam jobban, és teljesen jól ezeket a különböző paramétereket teljesen jól egymáshoz tudja hangolni, az ezzel a módszerrel még szebb varratot tud készíteni. Szóval ez a gép már ilyen komolyabb, professzionális felhasználásra is alkalmas. Például egyébként az impulzus az a rozsdamentes acél hegesztésénél nagyon előnyös, mert a rozsdamentes anyagnak a hővezető képessége rosszabb, mint a sima acélé, ezért a hő jobban megmarad egy helyben, kevésbé terjed szét, és mivel egy helyben marad, ezért ott helyben lokálisan magasabb hőmérséklet jön létre, és ezért a rozsdamentes anyag amúgy is hajlamosabb az átlyukadásra, és ezért például rozsdamentes anyag hegesztésénél még nagyobb hasznát vesszük az olyan gépnek, amely ilyen impulzust is tud.
Na és közben elővettem, ezt még régebben csináltam plazmavágóval, ezt a tartót direkt ilyen AVI pisztolyhoz, csak már nem is emlékeztem rá, hogy van, hát azért mennyivel egyszerűbb itt tartani, mint az asztalon. Real bad times. It's called love, but it makes me blue. Why can't we close all the books, turn off the phones for good? Why can't I forget about you, baby? Hold on to a picture of you. You, I think you need somebody. And baby, I need you too. Itt van az alkatrész, amit csináltam. Ahogy mondtam, nem vagyok AVI mester, néhányszor próbáltam a módszert. Itt vannak a hagyományos DC AVI próbálkozások, meg ugye ez a kész munkadarab, és most kipróbáljuk az impulzust is, ide az üres részére ennek a lemeznek. Igazság szerint ahhoz, hogy ezzel igazán jó eredményt tudj elérni, ahhoz hol ki kell kísérletezni az anyagvastagsághoz, meg a pozícióhoz, meg mindenhez a beállításokat. Nekem most erre nincs időm. Egy ilyen körülbelüli beállítással, 140 amperrel, 100 Hz-el próbálok ide néhány varratot csinálni. Azt minden esetre látni fogjuk, hogy működik-e így is a készülék. You know I need you too. És a végére egy értékelést. Most, ahogy mondtam, én nem vagyok AVI mester, nem olyan sokat hegesztettem, nem olyan sokat aviztam eddig életemben, ezért azt nem tudom megítélni, hogy például az impulzus esetében mennyire jól végzi a dolgát, ugyanis, ahogy mondtam, a beállításokkal még nagyon sokat kellene játszani, meg nagyon sokat kellene tapasztalni ezzel a módszerrel, hogy a beállításokat igazán jóra meg tudjam csinálni. Azt láthattátok, hogy már így ennyiből is gyakorlatilag egy percnyi állítgatás után lehet elfogadható kinézetű varratot készíteni vele. Nyilván nem tökéletes, nem vagyok egy rutinos hegesztő. Ezek a beállítási lehetőségek egy nálam sokkal tapasztaltabb hegesztő számára is olyan mozgásteret adnak, hogy igazán a saját ízlésére és minden helyzetre rá tudja szabni a gépet, és ehhez képest 80 000 forint körüli összegért ez nagyon kedvező áron van. Én ennek a videó elkészítésének a kapcsán megnéztem más márkákat, akikkel már voltam kapcsolatban, hogy nagyjából hasonló tudású gép mennyiért van náluk, és hát ennél jóval többért, bőven 100 000 fölött találtam olyat, ami a leírása szerint hasonló tulajdonságokkal rendelkezik. Úgyhogy nekem tetszik ez a gép, árérték arányban nagyon jónak tűnik. Szerintem ez most már itt marad a műhelyben, mert ilyen
tulajdonságokkal AVI szempontjából ilyen tulajdonságokkal rendelkező gépem eddig nem volt, úgyhogy ezentúl a jövőben, hogyha avizni kell, akkor úgy néz ki, hogy ezt fogom használni. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó számotokra, hogyha igen, akkor kérek egy lájkot lent a videó alatt, hogyha nem vagy még feliratkozva, iratkozz fel, mert hegesztős videók is jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!